Engedjétek be, aztán szedjétek ki! Hadd legyen a show! Randi, te striptizában voltál? Én egész éjjel ott voltam, ne tudjátok meg. Pörögtél a csövöd? Ezerrel pörögtem. Azért vagy ilyen striptizben. Ha nem kövített titkot elárulni azért. Na ez még nem marad el ez a téma. Ajaj, ne. Nem van itt striptizben, vadonban. Hát ez úgy volt. Tudtunk egyet az éjjel. Komolyan? Magadom minden megtörtént. Voltak csajok is? Közép-Európa legszebb felső testét meglátták és jöttek. Nekik lehet szurkolni, megint egy újabb pozíciót sikerült felvenni ezzel a terapjáról, úgy nézem. Vajon mi a cél? A felgondolás. Engedjétek már ki, gyerekeket! Megugratja a verdát, pikpakki lesz. Vagy háton. Ez a csippes testvér is ott nem jó helyen áll szerintem, mert ki akar jönni, akkor nem fog tudni. Na ez azt akartam mondani, hogy tegnap is sok csíp, sok terepjáró útban volt, azért próbáljátok úgy parkolni, jó, hogy oda tudtuk menni, annyira jó virgácsaitok vannak, tök jó lábaitok vannak, látom innen a tribünről, úgyhogy mindenki szerintem gyalog is oda tud menni, kicsit arrébb kell parkolni, ja, hogy húzni fogjuk. Hello! Itt van a Hangász produkciótól Galambos Attila is, aki itt a hangtechnikát szolgáltatja nekünk. Ott el ez a fekete cofasai úriember, nem tudom hol hagytad a Verdádat, de téged is szeretettel látunk újra a Dagony. Hello! Összekevertelek, képzeld el itt lenne a bejáratnál egy jegyszedővel. Hát tegnap annyira beloptad magadat a szívünkben. Hozd a Verdát, aztán csap bele te is. Nem menj, vége? Ó, jaj, te sajnálj. Szomorúak vagyunk így. Nagy tapsot Tominak! Bravo! Van át, el is kéne írni, mi a magam, a